Mély tisztelettel üdvözlök mindenkit, itt vagyunk még mindig Otrokovicébe. Itt van mögöttem a trollibusz hálózat. És a mai videóban nyilván benne van a címbe, de egy lengyel szerelvénnyel fogunk itt Csehországon belül menni. Egyébként az majd Bécsbe megy, de mi most nem megyünk Bécsbe, majd megyünk Bécsbe, de nem most. Ez a úgynevezett Polónia. Úgyhogy igazából az érdekessége számomra az, hogy egyszer ugye megérintettem a lengyel határt Ostravánál, de így Lengyelországgal kapcsolatom nem nagyon van, és nem nagyon van lengyel szerelvénnyel se kapcsolatom. Talán egyetlen egyszer benéztem a nyugatiba, a bennálló lengyel kocsiba, de így nagyjából itt le is zárult ez a történet. Úgyhogy gondoltam, hogy ha már úgyis utunknak megfelelő irányba halad majd ez itt Csehországon belül, akkor miért ne azzal menjünk. Remélem, hogy izgalmas lesz, tartsatok vele. Otrokovice peronja. Igazából minden cseh videómnál elmondom, hogy megőrítenek a csehek azzal, hogy indulás előtt 2 perccel találják ki, hogy hova fog érkezni az a nyomorult vonat. Ott vagy a túloldalt. Le kell menni az aluljáróba, mert itt nem jöhetsz át, mint látjátok. Néni az úgy rohad, mint az állat. Jó, itt állunk, és még mindig nem jött meg a vonat, ami azt jelenti, hogy egyébként 2 perces itt van. Tehát nekem ez nem okoz problémát, de egy idősebb ember, meg eleve egy rutintalanabb utazó, ott van a vonat, tessék. Most jöttünk fel, mindannyian. Szóval, hogy miért nem lehet időben kitalálni? Egy pozitív viszont, hogy a MUJVlog, ha ott veszitek a jegyet, én ugye ott szoktam, akkor amint kitalálják, nyilván ugyanakkor küld egy tájékoztatót, hogy hova jön a vonat. Egyébként az utastájékoztató panelra most sincs kiírva, hogy hova jön, ettől függetlenül ide fog jönni az 5-ösre. Borzasztó. Hát vagy a 4-esre, ahogy látom. Ja, hogy ez nem a mi vonatunk. Entschuldigung. Csak a Vectront láttam. No, most viszont már a mi gépünk jön. Ez a cseh nyelv hihetetlen furcsa. Német se egyszerű, de szerintem ezt megtanulni. No. És akkor nekünk másodosztályra jó a jegyünk, úgyhogy keresünk egy másodosztályú helyet. Ezek mind azok, de utálom a fülkés kocsikat. Miért kell fülkés kocsit küldeni? Termes, termes, termes. Itt az első osztály is a termes. Hihetetlen. Nincs egy termes kocsi sem ebben a szerelvényben. Előrébb nem vagyok azzal, hogy van termes kocsi, mert hogy abban viszont egy darab hely sincs, úgyhogy a jól bevált lépcsőzés lesz az én megoldásom. Egy darab hely nincs. Komolyan, srácok, hihetetlen. Mondjuk itt nagyon meleg van. Itt jobb a hőfok. Ó, itt jó, itt jó, itt jó. No, kiderült, hogy van helyjegyem, de mondtam egy vizsgálónak, hogy jó nekem itt. Mert a termesben van, mondjuk az tök jó, de olyan szűk helyek vannak, én meg nagy vagyok. Szóval Varsóból jön, Bécs Hauptbahnhofig megy, és itt Otrokovicébe szálltunk fel. Most itt még megállunk, Hodonyin és Preclav, nekünk a vége. De lehet, hogy Hodonyin. Még ezt nem döntöttem el, de Preclavig megvan a jegy. Hodonyin állomás, hát valljuk be, ez a lengyel vonatozás baromira nem volt izgalmas. Ugye egyébként egy elágazó állomásról beszélünk, hol jön valami? Ja, ott jön az a felsős gép, az annyira nem izgalmas. Elágazó állomásról beszélünk, és ugye van szlovák közvetlen összeköttetése, ami ott ki van írva, hogy Holics. Azt a pályaszakaszt Szlovákiával kapcsolatban csak tereléseknél szokták
használni. Mi már jöttünk úgy Csehországba, Breclavba, hogy azt használtuk. Egy érdekes történet, Andris útkor megijedt, nem volt még ebben rutinos, és hát ugye elindult Breclavból nem Kúti fele a vonat, hanem ide Hodonyinba jött, és rögtön hívott, hogy miért lehet ez. Hát mondom, azért, mert kerülni fogtok. Ugye az a nehézség, hogy nincs delta, tehát mindenképpen be kell jönni Hodonyin állomásig, és körüljárással lehet tovább haladni. No, de hogy mit fogunk csinálni? Az úgynevezett Nova, amik hagyományos BZ motorokból lettek átépítve, és megkapták a maga nemében a modernizációt. Azért én azt gondolom, hogy 2024 kompatibilis lett ezzel a fejlesztéssel. Most vele fogunk egy kicsit csapatni. Elmegyünk Veseli Nad Moravu állomásra, ahonnan majd egy ugyanilyennel fogunk vissza is jönni. Már egy páran ülnek fent, pedig még messze az indulás. Mutattam már nektek, Olomoucban volt egy nagyon kis király mellékvonal, ott többet filmeztem. Hát király lenne, hogyha visszafele hagyományos bézéznénk, de szerintem nem fogunk. A vonalon alig jár hagyományos. És hát láthatjátok, hogy ebben a szekcióban alacsony padlós is. Bár ugye a teljes motorvonat nem alacsony padlós, de kialakítottak itt egy olyan részt, ami mozgáskorlátozottaknak, bicikliseknek, babakocsisoknak tökéletes tud lenni. Láthatjátok, hogy ilyen, nem is tudom, ezt rámpának nevezik, vagy nem tudom most így pontosan. Valamint a WC gombnyomásra nyílik, mint látjátok. Hasonló a kialakítása, mint a Flirtökében, vagy Desiróban mondjuk. És hát ilyen szekció van az emeleti részen, hogy így mondjam. Illetve hát a motorvonat nagyobbik százalékában, mint ahogy mondottam, nem alacsony padlós, csak kialakítottak egy alacsony padlós részt. A csuklón át tudunk menni, már mondjuk itt elég szűk, de igazából teljesen felesleges átmászkálni normál esetben. Itt most csak megmutatom nektek, azért néztük meg. Hova üljek, de mondjuk ez az ablak kiosztás, nézzétek meg, pont rossz helyen van mindenhol itt az ablak, úgyhogy ott láttam egy jobb helyet, amelyikben viszont jó lett volna, ott meg már ülnek. És nekem most jutott eszembe, hogy nekem erre még jegyem sincsen. Úgyhogy ezt gyorsan a Mujvlagban megvesszük. Továbbra is tudom nektek javasolni, ha Cseszkóba vagytok, a Mujvlaka. Na, miért nem záródik be? A Mujvlaknak a használatát, amin keresztül ugyanolyan árakon tudjátok mind a cseh vasútra, mind pedig a szlovák vasútra megvenni a jegyeteket. Most, ha jól néztem, ez a fél órás út egy 40 korona lesz. No, ezt mindjárt el fogunk indulni. Egyelőre túl sok utas nincs, de ez azért van, mert itt viszont csatlakozó vonat lesz. Breclav felől, illetve Breclav irányába is jó, ha jól emlékszem így a menetrendre. Úgyhogy leszünk azért, ne aggódjatok, kihasznált vonal. Mondom még egyszer, jellemzően itt novák közlekednek, de esetenként hagyományos BZ motor is volt már a vonalon, szóval láttam én már nem is olyan nagyon régen, csak hát akkor nem erre volt dolgom, vagy hát nem volt időm, inkább így mondanám. Pedig egy jó mellékkel azért csapatnám. Hát igen, az még nem jött össze itt Cseszkóba. Egyébként itt ebben a kis időben megjegyzem, hogyha támogatnád az ilyen nemzetközi túrákat, a következő egyébként Rikáriékkal lesz majd, Walter Patrikkal és Rikárival Romániába. Úgyhogy ha ezeket támogatnád, akkor lent van a PayPal leírásban, és tetszőleges összeggel tudjátok ezt megtenni. No, csapassuk! Ja, hát még egy érdekesség, hogy teljesen, hát nem teljesen, de idáig lehúzható az ablak, ami tök nagy feelinget ad a BZ-zésnek. Ugye a BZ-vel nekem ez az egyik, és hát igazából nagyon kevés problémák egyike, hogy az ablak, ugye ez a dönthető, ez nem egy túl okos megoldás. De itt ez tök jó.
De pont most épül a vadi új beálló. No, közben megérkeztünk, és ezt a képet egyszer már megcsináltam nagyon régen. Sajnos visszafele is Hodonyinba ugyanígy nova lesz, de mindjárt megnézzük az egérkét, jó? Hát itt van egy hagyományos BZ motor, amit, hát őszinte leszek, a legkevésbé lehet kifogni, legalábbis arra, amerre én járok, és azért Cseszkóba járok sokfele, tehát tényleg nem lehet azt mondani, hogy mindig ugyanarra megyek. Alig-alig van egy-két vonal, van vele videóm, tehát mentem már ilyen hagyományos BZ-vel, utaztam már itt Csebe, de nem olyan könnyű, mint Magyarországon. Tehát itt a Novák, a 850, mindig elfelejtem, hogy hanyas sorozat, 842-es, bocsánat. A 842-essel már sokszor mentem, ilyennel is sokszor mentem, meg mindenféle arrivás motorvonattal is mentem már, ugye. Vannak itt ugye magántársaságok, a RegioJet, Leo Express, de ilyen Regio Maus, tehát hogy az egérkével nagyon ritkán, nagyon-nagyon-nagyon-nagyon ritkán tudtam, és volt hozzá szerencsém. Szerencsére volt szerencsém hozzá, de még egyszer mondom, nagyon ritkán. S6-os személyvonat volt, és sajnos egyelőre nem megy sehova, pedig direkt most néztem, mert hogyha menne, akkor én megváltoztatom a teljes tervemet, és akkor mehetünk ezzel is felőlem, nekem aztán most tök mindegy. De nem nagyon tűnik úgy, hogy elindul. Unalmas leszek, de már megint az utolsó 1 percben rohantunk, mert akkor találták ki, hogy hova hozza. Én nem értem. Én tényleg nem értem. De ezt már Köki meghaladta, ezt a történetet. Tehát, na mindegy. Pedig, ja, hogy ez ilyen lezárós. Micsoda? Ja, tényleg ez a döntött, ilyenbe utaztunk tegnap is. Ez de rossz. Mármint az, hogy így döntve van. Nem lehet normálisan kivideózni. Mindegy, egy kis levegőt vigyünk ebbe a kocsiba. Úgyhogy, de rossz. Na mindegy, hihetetlen, hogy ezt nem haladta meg még Csehország amúgy. Ezt már Köki meghaladta. Valahol amúgy készrőhely, hogy kerülővel menni, tehát Bécs fele menni. Még mindig gazdaságosabban jön ki. De nem is a pénz, hanem még időben sem. Jó, speciális, én Kőbánya-Kispesthez közel lakom. Ha minden jól jön, akkor időben én jobban járok kerülővel. Hoho, és Cseszkedrá is jetünk lesz. Ezt nem tudtam, gyerekek. Na, tök jó. Ekonomi, oda én hitelesítve vagyok.